Nagyon szeretek ide járni, edzeni, mert nagyon szeretek. Nagyon szereti mindenki. Azért szeretek ide járni, edzeni, mert Dominik elég türelmes. Szeretek ide járni, ma évek óta ide járok már nagyon sokszor, és szeretem ezzel ezt edzőhelyet, meg Dominikot is, és szeretem az edzést is. Mindent. Nagyon jó egyikeket tart, fogúcska, az ákulás, a pálnázás, a térdelés, minden. Azt, hogy szeretek itt lenni, mert valamit szeretek itt lenni. Sok szeretettek, akik itt vannak, szeretek itt edzeni minden. Azért járok ide, hogy erős legyek és ki legyek gyúrva. Imádok itt edzeni, szeretem a barátokat, mindent imádok itt. Azért szeretek ide járni, mert megtanulok küzdeni, és új dolgokat tanulok. Azért szeretek jönni az edzésekre, mert nagyon sok barátom van, és társas barátok vagyunk. És nagyon jók az edzések. Hát, azért szeretek ide járni, mert nagyon sok mindent megtanulhatunk, küzdeni meg ilyenek. Térdemelés. Menjen a pulsz. Csak szép. Kifele. Azt hittem, hogy neked volt nagy vágyad, hogy benne legyél. Maradjunk, jó, majd el. Azt szeretem a legjobban az edzésben, amikor Dominik váratlanul elkapja a lábamat, és én eldőlök. És be az a kedvencem, hogy párnázunk, az a kedvencem, mert az a legjobb. A fogócska, a párnázás, az ákolás, minden. Az, hogy a fogócska a legjobb, szeretem a legjobb. Fogócskát. Az én kedvencem a párnázás, meg a párba dolgozás. A kedvenc. Amit edzünk, az a zákolás. És a sparingok. Ütések. Ez a kedvenced? A rugás meg a térdes. Tudom. Azaz. Nyomjuk. Nyújtsuk ki a kezed, gyere hát. Magasabbra. Nem kell sietni, és hamaros.
Ide kapnak, nézd meg!